Hol vagytok? Aha. Sziasztok! Mi folyik itt? Mi folyik itt Gyöngyösen? Ki eszik ilyet? Hallom, mi folyik itt Gyöngyösen? Figyelj, csak az a baj, hogy... A Barbie, a tiéd az annyira csak is, hogy nem látszik. A majális az nagyon jó. Mutasd, mikor van még itt. Ez a makadénás, ez a... Mutasd azt. Makadéma. Kérlek, mutasd be a nézőknek. Ez a Cheesecake Factory-ből, ez egy cheesecake. Köszönöm szépen. Az én kedvencem, megmondom, macskának hívnak. Makadéma, és valamilyen nut is van benne, még nem tudom pontosan mi. De már ez le van tesztelve. Hát a makadámdió az maga. Ne szóljál vele, Barcika, jó? Nincs aki te egyed a full a... Hallod? És bemutatjuk a Barcikáját is, amiben szerintem nincs elég csoki. Lehet, hogy még hiányzik belőle a csoki. Egy ilyen járgány van itt, amivel le lehet menni. Most levisznek innen a Church-től minket, itt találtunk parkolóhelyet. Levisznek minket a Siesta híjre. Egyébként az itt van közel egy ilyen 20 perc, 15 perc sétára. De jött értünk, és megkérdezte, hogy kell egy fuvar, elfogadtuk, és ezek új dolgok, nem is kell értük fizetni egyébként. Tip kell, vagy nem kell, ugye tippet azt elfogadják, de hát nyilván fog nekik adni. Egy 5 dollár, aztán jó van. Itt ülünk a szobába, és eddig még annyira nem tűnt fel, hogy mi van, és hát már hallottunk egy jó pár hírt erről a bizonyos Irmáról, ami közeledik Amerika felé. Visszaerősödött most 5-ösre, 5-ös erősségűre. Hát sok mindent mondanak. Mondják, hogy ez minden idők egyik legnagyobb hurikánja, 400 mérföld átmérőjű egész Florida, ha Miami-tól nézzük fel, Tallahassee-ig. Ugye ez a főváros Floridának, akkor az 400 mérföld, ha pedig, nem is tudom melyik volt a másik város, de keresztbe, ha pedig nézzük, akkor pedig 150 mérföld Florida. Most az a helyzet, hogy a minden leállt, nincsen víz a boltokban, nincsen kenyér, nincsen tojás, tej, konzervek, és... Hát nem tudom, majd holnap meglátjuk, hogy mi lesz. Még elmegyünk venni gyertyákat, meg zseblámpákat, meg veszünk hátra, találunk még egy kis konzervet. Vízzel azzal úgy jól állunk. Aztán próbálunk felkészülni rá, aztán ilyen snake and afraid lesz, hogy messze revetkezünk, azt élt túl a természetet, vagy nem tudom. Itt látjátok is, hogy ahogy érjek, most már kifutottunk az időből, most már mindenki maradjon a picsáján. És ugye ez is annyira erős, mert innen is kapja a szelet, meg innen is kapja a szelet, plusz innen jön a meleg áramlat, innen jön a hideg, és ezért van az, hogy pontosan benn fog maradni a száraz földön. És ott van a jelzés. Fókuszálj erre? Ne hívjátok a 911-et a VR közben, mert nem tudnak segíteni neked. Az ugye azért biztató. Jó, persze, hogy meg. Mindenki veszi a OSB lapokat. Vagy te azt már nem pontosabban, az már elfogyott. Bármilyen fáj. De helyünk az nem lesz. Egyébként. Csak flashlight legyen. Ez számít. Város egyébként sehol semmi. A
az üzletek be vannak zárva. Talán ez a Lowe's van még nyitva. De ez is szerintem hamarosan be fog zárni, mert itt jön vasárnap délbe a hurikán. Azért jó, hogy délbe, mert fel lehet venni. Lehet látni, hogy mi van. Azért még is vannak, hogy hol lennének a mi az? Elemlámpák? Itt. Semmi. Konzervet csak fogunk venni. Az is elfőtt, minden van. Mi tudunk enni. Ó, oh, de itt vannak ilyen ezek. Van osztriga. Van osztriga, kaviárba toljuk most. Jó, a lényeg, hogy elfogyott az összes fajta ilyen húsétel, ami konzervbe lehet kapni. Viszont lehet kagylót kapni, úgyhogy kagylót fogunk enni ilyen napban. Ez pedig itt a húsos rész. A hurikán napja van, 9. hó 10-e, ugye szeptember 10-e van, most felkeltünk, nemrég 9 óra van. A helyzet annyira nem vészes még egyébként, itt van egy sima esős idő. Elkezdtünk felkészülni itt a lehetőségekre, úgyhogy engedjük meg a kádakat vízzel. Tépezni az ablakokat, mert hogyha az egész kitörne esetleg, de elég jónak tűnik, az egész kitörne, akkor ne úgy törjünk ki ilyen szilánkokba, hanem egyben az egész, vagy legalábbis a tép állítólag megfogja. Fogalmunk sincsen, hogy ez igaz-e vagy sem. Reméljük, nem is fogjuk meglátni, meg kell csinálni. Belgész azt mondta, hogy így jobb lesz. Na, azt mondja, hogy 7:30 van. És jelenleg így néz ki a helyzet. Ugye ott a jelnél vagyunk mi. Lebaszott egy faágat. Ha erősebb lesz a szél, akkor lehet, hogy itt ezt a fát kicsit megrongálja. Az előbb elment az áram az egész házba, egy kicsit. De úgyhogy ki is kusztunk minden másfajta elektronikus eszközt. Marad a egymásnak a társasága. És barkóbázok a Zsuzsival. De azt tudni kell a Zsuzsiról, hogy úgy barkóbázik, hogy ő még amikor elindul a játék, még nem tudja, hogy mi a feladvány, hanem útközben találja ki. És ha esetleg kitalálnád, hogy mi az, akkor hirtelen megváltozik a gondolat, és nem is arra gondolt, így ezt egy egész éjszakán át lehet játszani. Ezért nagyon jó partner ebbe a Zsuzsi, főleg ilyenkor, amikor nincsen áram. Úgyhogy melyik is, és megpróbálom kitalálni, hogy mire nem gondolt. Á, de már egy kis ütös vagyok. Nem látszik. Nem látszik, annyira esik? Most jöttünk be, a Zsuzsival nyomtunk egy hadjáratot, hogy fel tudjuk venni, hogy milyen a hurikán. Sajnos a kamerával nagyon nem tudtunk kimenni, mert nagyon-nagyon esik. Viszont a telefonommal csináltam. Megpróbálok kimenni az útig, hogy jobban látszik, hogy milyen vihar van, mert innen nem nagyon látszik, mert lefogják a háznak a dolgokat. Úgyhogy... Nagyon durva, bazd meg! Ha
látjátok, hogy nagyon erős a szél, pedig most elmentek, kettes hurikán ért el minket. Eső is esik rendesen. Na hát, jó reggelt! Hurikán utáni reggel vagyunk. Járom most körbe az apartmant és nézem, hogy mik történtek. Este ez annyira nem látszódott. Most már jobban. Mutatom, hogy milyen képek vannak itt, meg mik tárulnak elénk. Nem is nagyon tudok átmenni. Ott az a mi szobánk. Ez itt. És ez van alatta. Sőt, még a tető is. És itt vagyunk. Most azért ugrottunk egy jó nagyot az időbe, előre. Egészen pontosan egy hetet. Most már jövő hét szombat van. Nem mentünk ki megnézni, hogy milyen a rakpart, meg a kikötő, mennyire húzódott vissza a víz, mert nem volt rá egyszerűen időnk. Irmával kapcsolatosan nem akkora lett, mint gondoltuk, meg mint ahogy mondták a tévében, tehát nem 4-es erősségű, hanem csak 2-es erősségű lépett be tampára. Lejjebb szaraszott, tehát ahol régen laktunk, azt eléggé legyalulta, ott azért 4-essel jött be, komolyabb pusztítás végzett. Itt szerencsére nem volt semmi ilyen komoly, áramunk is megmaradt, vízünk is megmaradt, minden, ami kell az életbe maradáshoz, az megmaradt. Egyszerűen annyi a lényeg, és azért nem mentünk le, és azért nem töltöttem fel a videót, mert nem volt rá időm. Ez miatt nem rúgjatok rám, most megkapjátok. Remélem élvezitek, csinálom továbbra is. Tényleg ne haragudjatok rám, hogyha nem minden vasárnap tudok jelentkezni. Esküszöm, próbálkozok, de azért ez az edzés, meg a mellette a munka, ez így eléggé megnehezíti a dolgomat, de igyekszem, hiszen ha elkezdtem, akkor próbálom a maximálisan csinálni. Szóval remélem élvezitek, és akkor, ha minden igaz, akkor jövő héten találkozunk vasárnap.